Na szavaztok gyerekek, itt vagyunk egy új videósorozatban. Van egy olyan videósorozatunk ugye, ahol értelmetlen szarokat mutatunk be, és úgy döntöttünk, hogy lesz egy olyan sorozat is, ahol kreatív szarokat fogunk bemutatni. Úgyhogy kezdjük el, és hogyha tetszik nektek, akkor szarral támogassátok. Nézzük az első termékünket. Pont rosszal indítottunk, mert hogy ez mi? Igen. Na most ezen mi is gondolkodtunk, és nézd, kihúzod, és azon agyaltunk, hogy így például a nyulat ezzel így lehet hozni ide, de valószínűleg nem erre való, hanem szerintem hátvakaró. És most teszteljük, mert egyébként nem teszteltem ruha nélkül. Most se fogom, csak hogy beledugom a ruhába. Kicsit mondjuk olyan, mint egy csaj, amikor megcsináltatja a körmeit, de nem rossz. Tényleg a hidegráz. Úgyhogy ez egy ilyen univerzális nyúl idehívó, hogyha messze van a távirányító, idehúzó, szarvakaró, vagy más vakaró, valami. Nézzük a következő termékünket. A kedvencem. Gyerekek, ez egy olyan bögre, mutatom a cuccot. Beleláttak, ott van egy ilyen kis propeller. Sushi készítő, amit én nem nagyon fogok használni, biztosan, mert nem csinál sushi. Nem szeretem. Szóval ezt valahogy összerakod. Nem tudom, hogy. Nem is érdekel. Úgyhogy lehet, hogy ezzel csinálok fasítot. Vagy ízét. Kolbászt teszek a közepére, köré meg sült krumplit, azt nem lehet? Vagy sült krumpli, kolbász, vagy kenyér, de szemüveg. Nem tudom, ez is valakinek tetszik. Sok emberrel látom, most már van nekem is. Ez ilyen Minecraftos, vagy mi ez? Swag ilyen! Na ezzel nem mennék ki az utcára? Télen kifejezetten jó egyébként, vezetés közben is a szemüveg, csak mondom. Na de ez igazából ennyi, ez semmi extra. Meg se szólal, nem is csippanik. Bocsánat csak. Jó, mit tudni? Úgyhogy ezzel a szüleidre a szívbajt tudod kergetni. Megfogod, és csinálsz egy ilyen. Mindezt addig csinálod, amíg nem kerül közel hozzád az apád, aki már készíti a kezét, hogy ad egy jó nagy fülest, akkor te így kiveszed, és akkor ne bánts ezt told. Tiszta teleshop vagyok amúgy. Nos, a következő termék az nagyon aktuális. Ez a Magic Spike nevet kapta. Ez gyakorlatilag nincs ideírva rá, de ez arra való, hogy te ráteszed a lábadra, hogy mész a hegyre. Kirándulás. Motherfucker. Télen. Mindenki segre esik körülötted, de te nem. Te töretlenül törsz előre. Na gyerekek, ennyi volt az első rész. Ennél már csak jobb termékek lesznek. Úgyhogy ennyi meg egy Bambi, itt vannak a linkek a leírásban, hol találjátok ezeket. Hogyha tetszett, akkor hogy csapassatok, és akkor lesz következő rész is. Na, pisztácia, szevasztok!